Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, akik megtiszteltetek ma bennünket ezzel az előadáson. Aki még nem járt nálunk, annak bemutatkoznék, én Dankó Zoltán vagyok, ahol most vagytok, az a Forex Klub online közösség. Ez egy nyílt és egyenlőre ingyenes online csoportosulás, ahol eszmecseréket szoktunk folytatni, Facebook oldalt, csoportot üzemeltetünk, weboldalt üzemeltetünk, és igyekszünk a ötleteinket, tapasztalatainkat megosztani másokkal, és időnként hívunk olyan előadókat, akikre szerintünk érdemes figyelni és hallgatni. Laci az egyik ilyen kedvencünk, már többször járt nálunk, és arra gondoltunk, hogy a rengeteg korrekciós előadás után talán most akkor tarthatna egy olyan előadást, ami kifejezetten a trendekről szól, azokról a szakaszokról, ahol gyorsan, nagymértékű elmozdulások következnek be. Azt gondolom én is, meg szerintem ti is, hogy igazán ezeken a szakaszokon lehet jól pénzt keresni. Egy kis technikai instrukció, legyen szíves mindenki kapcsolja ki a mikrofonját, hogy ne hajlatszódjon be az otthoni családi élet, és a webkamerát sem kell piszkálni, alapesetben nem kéri bejelentkezéskor a rendszer, és ez maradjon is így, és akkor nem lesz semmi gond, és átadom a szót Lacinak, és hallgassátok nagyon sok szeretettel a mai előadását. Ha valaki szeretne kérdezni, chatfalra írja be a kérdést, vissza fogunk rá térni az előadás végén, nem feltétlenül fogom közbe megzavarni Lacit a kérdés felolvasásával. Jó, tiéd a szó. Köszönöm. Köszönöm a felvezetést, sziasztok mindenkinek. Tudjátok, hogy nekem az a szokásom, hogy be sem mutatkozom, hanem csak médiás rész rögtön belevágunk. Amit pillanatnyilag láttok megnyitva, az aranynak a grafikonja, ugye látjuk, hogy mekkora hatalmas nagy rally volt benne az elmúlt napokban, december 1-én indult. Nyilván azt fogjuk most megnézni, hogy amikor még nem volt látható a trend, tehát körülbelül ebben a pozícióban állt ez a jobboldali 60 perces chart, akkor mit kellett volna rajta látni. Tehát olyan helyzetekről lesz ma szó, és annak a mentális, technikai hátteréről, illetve a trend állapotáról, annak paramétereiről, amikor még nem látható a trend. Tehát úgy nézzük a trendet most, amikor még nincs trend. És nyilván vannak más helyzetek, olyan helyzetek, amikor még már tisztán látszik a trend, az egy kicsit másfajta hozzáállást igényel, de ebbe szeretnélek most beavatni benneteket. És kezdünk valami olyasmivel, ami nagyon alap, és talán unalmasnak is tűnhet, hogyha egyszer bemozdul. Nem ez az. Elnézést technikai zűrért. Valamiért félrenyomtam a gombot, és nem jó prezentációt indítottam el. Erről van szó. Szóval erről a végtelenül egyszerű ábráról van szó, amit hát most lehetne azt mondani, hogy kérem szépen, ezt már unalomig ismerjük, és nem vagyunk rá kíváncsiak. Nagyon alapnak tűnik, van, aki azt mondja, hogy ez tényleg túl egyszerű, de van egy másik oldal, aki pedig azt fogja mondani, hogy én ezt sohasem találom meg, én ezt úgysem találom el. Mindkettőjüknek hozok ma valamit. Egyrészt nekünk nem kell ez az egész cucc, tehát ez az egész cucc. Nekünk nincs is impulzus szükségünk. Nekünk elsősorban ez a gyors középső szakasz kellene, azt szeretnénk kihasználni. Elég lesz azt megtalálnunk. Ahhoz, hogy megtaláljuk, ahhoz nem kell harmadik hullámokat keresnünk, hanem a megnyúlást keressük. Ez a ma esti témánk, hogyan néz ki szerkezetileg, mikor jön létre, mit jelent gyakorlatilag egy megnyúlást, vagyis tartsuk a szemünket a megnyúláson, mert abban van a pénz, nem 5 szám felhelyezésében, vagy ha most itt fölhelyezzük az 5 számot, nem ebben. Ez az első tanácsom a mai estére. Igazából, hogyha össze szeretném foglalni, miről szeretnénk beszélni, 3 szóról, mi az, hogy megnyúlás, mi az, hogy bázis, és mi az, hogy gyorsulás. Ez a 3 tétel van nekünk ma estére itt. És a legelső dolog, amit meg kellene értenetek, hogy akik azt gondolják, hogy ez túlságosan egyszerű, azoknak mondom, hogy a megnyúlás
előtti úgynevezett bázis, angolul nesting periodnak hívjuk, vagyis ez ilyen fészekrakásnak, az a legváltozatosabb megjelenési forma. Többféle alakzat ugorhat be, például itt a 2-es hullám helyére, ami ugye eléggé homályosá tudja tenni a képet. Erre mindjárt az 10 perc van ki is térünk. A ködösítés gyakori lehet a kitörés előtt, méghozzá annak tudható be, hogy még elég sokan úgy gondolják, hogy ez az esőtrend, ami előtte volt, és nem látjuk, csak itt volt a mélypontja, az nem ért véget. Még bear trend van, és az a bear trend továbbra is él. Eliott úgy fogalmaz, hogy az 1-2-1-2 bázisépítés gyakran korrektív formákra emlékeztet. Láthatunk benne akár háromszögekre emlékeztető alakzatokat is, máskor záró alakzatokra, így többek között ékelődő diagonálra emlékeztetnek. Lényeg, hogy mindenre, csak nem egy új trendre, hanem valami korrektív alakzatokra, mármint a kitörés előtt. Ez a kitörés előtt megjegyzésem azért fontos, mert nekünk ettől van nehéz dolgunk, hiszen azt gondoljuk meg, hogy egy bázisban tulajdonképpen egy félkész formát kell beazonosítanunk. Tehát nem látjuk együtt ezt az egészet, hanem csak a kezdeményét látjuk. És ez a kezdemény, ez tele van ellentmondásokkal, még mielőtt a kitörésben, ami ott létrejön, a begyorsulásban, a konszenzus végül is létrejönne a magasabb árról. Erről szól az, ahogy mégis hogyan tudjuk megtalálni az ilyen helyzeteket. Szóval indulnak, ahogy indulnak a trendek, de az a jó nekünk, hogy a trendmozgató alakzatok többségében van legalább egy darab megnyúlás. Van, amikor több is van, de máskor csak egy van. Közben webkamerát bekapcsolt valaki, köszönöm. Nem csak ez a kész alakzat lesz, tehát ez az 1, 2, 3, 4, 5 lesz, egy nagyobb szerkezet építőeleme, hanem ennek az építőelemnek, ennek az 1, 2, 3, 4, 5-nek minden egyes hullámának vannak alacsonyabb rendű építőelemei. Azért hoztam egy impulzust a példának ma estére, mert abban a középső hullámnak kizárólag impulzus lehet az építő alakzata. Ezt látjátok ott középen megjelenni. Tehát a 3-as hullámot helyettesíthetjük egy impulzussal, és csak azzal helyettesíthetjük. Az a gond, hogy az összes pozícióban többféle alakzat állhat. Megint egy webkamera. És egyébként, ami történik, hogy az építőelemet ott feketével láttok, az alacsonyabb rendű pandantja, kicsinyített mása lesz a későbbi nagyobb képnek. Ezt jelenti, hogy fraktál szerkezetünk van. És így épül be, ezt nézzétek meg, általában megnyúlással épül be, ez lesz a szép benne. Tehát, hogyha én kattintok, akkor itt látjátok, hogy megnyúlik, meghosszabbodik ez a harmadik hullám, sokkal hosszabb utat jár be, mint a másik kettő, amelyik abba a trendirányba halad, ezért lenne jó ezt nekünk megfogni. Na most, ott a nyíl mentén látjátok, hogy melyik irányba, merre felé a trend közepetájékán történik ez a megnyúlás, már amennyiben a harmadik hullám megnyúlt. És akkor még mindig nem sikerült elhájtam egy technikai problémát, elnézést, mindjárt órá leszek rajta. Megvan. Vegyük is le ezt a középső részt, és lássuk be, hogy így fog kinézni a szerkezet. Tehát ebben a megnyúlásban megjelennek majd az alacsonyabb rendű hullámok. Ebben az esetben éppen 1, 2, 3. Azt mondjátok, hogy nem hallotok? Valaki kifogásolja, hogy nem hall. Teljesen jól lehet hallani, tehát nincsen semmi gond. Oké. Tehát 1, 2, 3, 4, 5-tel jelöljük, mert ez is egy impulzus önmagában, és amit majd mi bázisnak fogunk nevezni, az nem más, mint ez a szerkezet, ez a rész itt. És vegyétek észre a legelső jellemzőjét a bázisnak. Az lesz a legelső jellemzője, és ez adja nekünk, ez egy teljesen másfajta alakzat, amit a klasszikus technikánusban nyomon követhetünk,
hogy itt két darab magasabb aljat látunk. Az egyik egy kicsit nagyobb, a második egy kicsit kisebb, mint az első volt. Ezt jelenti, tehát ugye látunk egy arab szám nagy kettest, és egy karika kettest. Ez az a struktúra, amit keresünk. És az életben nagyságrendileg így néz ki. Tehát van egy első magasabb aj, és utána egy második magasabb aj, mindjárt itt megmutatom, első magasabb aj, és egy második magasabb aj, amiből a piac utána be tud gyorsulni. Nem kell elmondanom, hogy miért jó ez nekünk, ez a fölfelé begyorsulás. Azért, mert a belépési pontunktól, ami mondjuk itt van így, ezen a belépési ponttól nagyon gyorsan eltávolodik a piac. Nagyon gyorsan megugrik az árfolyam, és ezért nem veszteségbe várjuk az életünket, hogy mi lesz a sorsunk, hanem alapvetően nyereségben. Arra is figyelnetek kell, hogy ez a begyorsulás, ez a beindulás, ez azért lesz fontos a számunkra, mert nem csak ücsörgünk, hanem kifizetik az órabérünket, kifizetik azt, hogy itt vagyunk, mert egyből megy a piac. Tehát nem jó túlságosan korán belépni az ilyesmibe, mert gondoljatok bele például abba a helyzetbe, hogy valaki megpróbálja ezt az aljat levadászni itt. Mi fog történni vele? Körülbelül pont ez a második lefelé kör lesz az, ami nekünk adja a lehetőséget, amire azt fogja mondani, hogy ő elfáradt ebbe, ez nem fog megindulni. És pont itt, ahol mondjuk belépünk majd, akik ismerjük ezt a bázisépítést, pont ott fognak kiszállni. És az a pont ott fognak kiszállni, ahhoz, hogy még egyszer mondom, hogy mentálisan elfárad, mire odaér, hogy megindulna a piac. Szerintem nagyon sok mindenkivel előfordult már ez, hogy volt egy jó meglátása, kiszállt, és a következő pillanatban, vagy két gyertyával később aztán tényleg meglódult a piac a helyes irányba. Tehát ezért fontos az ütemezés, egyrészt, hogy ne töltsük az időnket fölöslegesen, ne vállaljunk fölösleges kockázatokat, és hát amikor pedig beléptünk, akkor már hamar biztonságban legyen a pozíciónk. Ebből a szempontból figyeljük ezt. Na most megint csak azt vegyétek figyelembe, hogy semmilyen szín alatt nem ezt vadásszuk, hanem itt már a második magasabb aljat látjuk megjelenni, ekkor lépünk be, ekkor indulunk rá, ekkor mozdulunk rá erre a helyzetre. Látjátok a két magasabb aljat bejelölve. És hát ugye a számozás az majd onnan átjön ide, ez egy 1-2 széria, tehát innentől kezdve azt mondom nektek, hogy bázis, vagy 1-2 széria, akkor ezt a két kifejezést értem rajta. És ami a fontos következő jó tanácsom, hogy amíg nincs megfelelő bázisunk, nem tudjuk még ezt a megfelelő szót, ezt írjuk ki a kéményre, mindjárt meg fogjuk beszélni, legalábbis adok hozzá támpontokat, hogy mit jelent egy megfelelő bázis, addig minden megindulás korrektív. Tehát ha mondjuk te azt mondod, hogy te már az első magasabb aljat elkezdett támadni, jogodban áll, igazad van olyan, hogy a piac abból megy el, egyet tudok érteni vele bizonyos helyzetekben, de hogyha nem teljesíti a megfelelő bázis kritériumait, az első kettes aj, akkor kénytelen leszel úgy kezelni a szerkezetet, mint egy korrektív alakzat, mint egy korrektív setup. Magyarán, hogyha te úgy döntesz, hogy körülbelül itt beszállsz, akkor azt kell mondanod, hogy azt kell feltételezni, hogy te még egy korrekcióba szállsz be, és ez majd nyilván abba fog megnyilvánulni, hogy ahogyan megválasztod a belépődet, 1, 2, ahogyan megválasztod a céláraidat, és ahogyan menedzseled a stop loss ordereidet, tehát a stop loss megbízásaidat. Magyarán, amikor egy ilyet kötsz, ami még nem teljesíti esetleg ezt az első magasabb ajtót, és nem teljesíti, még nem erről beszélek, itt meglőni, ezt nem tudod meglőni, ezt meglőni, akkor úgy kell róla gondolkodnod, hogy egy például célárazásban ezen előző maximum belül le kell tudnod zárni az első célárat. Mert nem bízhatsz abba, hogy a piac jelentősen új highra megy, vagy egyáltalán új highra megy. Még egyszer mondom, abban az esetben mondjuk így, ha jelölésekkel látjuk el, akkor azt fogom mondani, hogy ez egy A hullám, ez pedig egy B inkább. Így dolgozunk. Na most, nézzünk erre akkor ezt a példát, amit itt előzőleg
fölvetettem, és mindjárt megértitek, hogy miről van szó, mi az, hogy megfelelő bázis, és miért kell úgy tekinteni rá, hogy addig korrektív. Ha elmegyünk visszatérek a Sierra Chartsomra, akkor azt látjátok itt előttünk, hogy az arany csinált nekünk egy magasabb aljat ezen a ponton. Tehát itt volt egy alj, megnéztek, ezt lehet olvasni, hogy 83,7. Nem, elnézést, az a high volt, rosszul olvastam le. Tehát a low az 67,2, és itt pedig kialakít 67,3. Majd látjátok, hogy mindegy balkész felé van, de lényegtelen, leolvastam nektek az adatot. Tehát 1/10 ponttal, azaz egy lépés közzel ez az alj itt, remélem lehet látni a kurzort, a jobb szélső grafikonon mutatom, be van kapcsolva egy olyan funkció a Sierra Chartson, ami a globális kurzor, és ezért mindegyik idősíkomon megjelenik az hogy hol mutogatom a rajzot, ez ne tévesszen meg benneteket, egyetlen egy helyen jelenik meg a maga a kurzor, a többin csak a célkereszt mozog. Tehát ez a jobb oldali grafikon a legkisebb időség, az órás. Szóval ezen a ponton az arany egy magasabb aljat csinált. Kérdés az, hogy lövöm-e itt fölfelé? A válasz az, hogy nem. Azért nem, mert túlságosan mély volt a retracement. Tehát a megfelelő bázisnak az első ismérve az lesz, hogy milyen mély a retracement. A retracement alatt azt értjük, hogy mielőtt ez az esés, ez a magasabb alj való esés elkezdődött volna, azt megelőzően az utolsó fölfelé tartó hullámba, tehát ebbe itt, mindjárt teszünk egy nyilat itt fölfelé, ebben a hullámban, amit potenciálisan egyes vagy A hullámnak tekintenénk, de nem akarjuk elnevezni, nem érdekel a nevezéktan. Az érdekel csak bennünket, hogy ennek hány százalékát vette vissza a piac. Ez a hány százalékát vette vissza a piac, ez tipikusan egy retracement eszközzel ábrázolható. Föl sem teszem a retracement eszköz, mert azt fogjuk mondani, hogy ennek a 99%-át visszavett. Tehát ez egy csomót ment fölfelé, és talán 1/10 ponttal magasabb aljat formázott a piac. Ez nem kettes hullámra jellemző viselkedés. Azért nem kettes hullámra jellemző viselkedés, mert a piac elárulja magáról, hogy ő bizonytalan az új trend tekintetében. Egy picit gondolkodjatok velem együtt. Mit jelent az, hogy ezen a ponton fordult meg a piac? Majdnem 100%-os retracementtel. Azt jelenti, hogy azok, akik ott megvették, és tudjuk, hogy megvették, mert megfordult a piac, tehát már de facto kijelenthetjük, ez egy tényinformáció, azok azt mondták magukról, hogy hajlandó vagyok stoppot tenni ide az előző low alá nem sokkal, az előző minimumpont alá nem sokkal, mert egy magasabb aljban hiszek, de ez a magasabb aljban hiszekre elég nagy prémiumot kérek. Ugyanis a magasabb aljban hiszek mellett nincs benne az, hogy magasabb highban, magasabb maximumban is hiszek. Gondoljatok bele, hogyha a piac 100%-ot esik vissza, közel 100%-ot az előző pontra, azról mit kommunikálnak magukra a bikák? Azt, hogy rengeteg nagyon magas erert szeretnének kapni azért, hogy ezt a longot bekössék. Ha ez így van, akkor tehát abban van itt jön létre a konszenzus a bikák között, hogy cselekedni kell, be kell lépni. Ezt nem tudom előre meglátni, ezt le tudom olvasni a chartról, a grafikonról, hogy hol jött létre. Hogyha ez nagyon mélyen jött létre, az arra utal, hogy nagyon magas errorrel hajlandóak csak bekötni úgy pozíciót, hogy a piac eléri az előző high-t, vagy kevéssel meghaladja azt, következésképp bizonytalanok a tekintetben, hogy ez létre fog-e jönni. Az a véleménye a piacnak, hogy mondjuk 30% esélye van erről a pontról a piacnak följutnia ide. 30%. Azt fogja mondani, aki bekötötte ott, hogy 70% esélye van, hogy elbukja a pénzt, amit kockáztat. 30% esély, hogy nyerni fog. Miért csinálnék ilyet? Azért csinál ilyet, mert hatalmas a reward, a megszerezhető hozam innentől idáig, összehasonlítva a kockázatot összeggel, ami jóformán csak néhány tick. Ezért köti be. Nézzük egy másik esetet, mondjuk itt van mellette a 120 perces, ez egy következő lépés, hogy mit gondolnak itt a bikák, amikor bejönnek longra.
de mutathatom igazából itt is. Mit gondolnak a bikák itt? Azt kell észrevennünk, hogy sürgős nekik. Azért sürgős, mert itt meg nagyon magabiztosak abban, hogy ebből új high lesz. Ha magabiztos új high lesz, nézzétek meg mennyire magabiztosak itt, a körülbelül az 1/3 veszi vissza a piac annak az emelkedésnek, ami ebből a pontból idáig létrejön. Nézzétek meg ezt. Tehát ebből a pontból idáig létrejön 30%-át, 35%-át. Körülbelül ennyi lehet a visszaesés. Egyszerűsítjük mondjuk azt, hogy 33%-át. Ha 33%-át veszik vissza, akkor ők azt gondolják, hogy nekik megéri bekötni úgy a szituációt, hogy az előző lóig, az előző minimumpontig vállalt risk, mert mondjuk tételezzük, hogy ilyen egyszerű rendszert játszanak, amiben mindig csak az ilyen nagy, jelentős swing pointokra tesznek stoppot, megéri nekik bekötni bevállalni ezt a kockázatot azért, hogy a piac marginális új high-ra menjen. Tehát a kockázatuk kétszer akkora, mint amekkora a behozható hozamuk, beleértve költségeket és egyebeket. Ki vállal ilyet be? Kétfajta ember, akinek elment az esze, vagy aki nagyon biztos abban, hogy ez működni fog. Következésképp akkor fognak ilyet bevállalni, ha úgy érzik, hogy 85-90%, hogy a piac új high-ra megy. Igazuk van? Nem érdekel, hogy igazuk van-e. Az fontos, hogy mit mond magáról a piac. A piac ezen a ponton azt mondja, hogy ő nem hisz az új trendben. De facto kijelenti magáról, leolvasom a grafikonról azt szerint, hogy milyen mély retrace ment. Ezen a ponton viszont azt fogja mondani, hogy kérem szépen, igen, biztosak vagyunk abba, a többség igen, biztos, egy konszenzus jön létre a tekintetben, hogy ez a piac fölfelé fog menni. Tehát az első információ, amit le tudunk olvasni, az a retracement mélysége ebben a bizonyos magasabb aljban, amit keresünk. A döntési fám nagyon egyszerűen fog kinézni. Amennyiben ez az első retracement már megfelelő mélységű, megfelelő alatt azt értem, hogy nem vesz vissza többet, mint a fölfelé megtett út 2/3, tehát a 66%-os retracement mondjuk így, azt már nem veszi ki a piac, vagy csak nagyon érinti, vagy csak éppen egy kis kanóccal lóg bele, de alapvetően nem zár alatta, nem megy több gyertya alá, és többi, akkor meg lehet támadni az első aljat. Miért? Azért, mert gondoljunk ebbe bele. Az, aki köti, az azt fogja gondolni, amikor az 1/3-2/3 arányba köt, tehát mondjuk a 66%-on jön be pont az emelkedés, akkor azt lehet mondani, hogy egy egység riszket vállalnak lefelé, és 2 egység rewardot várnak, 2 egység hozamot várnak. Ha ez így van, akkor azt mondják magukról a pillanatnyilag jelenlévő piaci szereplők, az lesz az álláspontjuk, kifejtik az álláspontjunkat nekünk csak le kell olvasni, még egyszer mondom, hogy legalább mennyi lehet szerintetek a valószínűsége annak, hogy egyenlő high vagy új high jön létre. Valaki egy gyors kalkuláció. 1/3, 2/3 vállalnak. 2/3ért 1/3. Csak egy ilyen ex-has szám. %. Így van, azt gondolják, hogy 50-60%. Köszönöm. Azt fogják gondolni, mert az egy jó üzlet. Azt fogod mondani, hogy ha valaki azt mondja neked, hogy figyelj, fizetek neked 200 forintot, adjál 100 forintot, 3-ból egyszer zsebbe teszem a 100 forintot, bocsánat, rosszul mondom, 2-ből egyszer zsebbe teszem a 100 forintot, és mondjuk, ugye, mit mondtam? És a másik esetben pedig adok neked 200-at. Tehát az még mindig nem jó, mert ugye az a break-even, tehát ezért kell nekik a 60%, és akkor már megéri. De értitek a problémának a lényegét, illetve értitek a megoldást, hogy mit mond magáról a piac. Ha pedig 60% valaminek a valószínűsége, mert leolvasjuk a grafikonról, akkor mondhatjuk azt, hogy ez már nekünk elég jó ahhoz, hogy minket is érdekeljen.
Nem tudjuk, hogy létrejön-e belőle az a fajta begyorsulás, amire számítunk. Nem tudjuk, hogy ez lesz-e a trendnek a kezdető kiindulási pontja, de megvannak az esélyeink. A másik esetben viszont még erősebb esélyeink vannak, nyilvánvaló azt kommunikálja magáról a piac, hogy még több esély van. Na jó, menjünk vissza egy kicsit a rajzunkra. Itt tehát az volt a megoldás, csak arra kellett figyelni, hogy ezt az első magasabb high-t úgy, ahogy van, el kellett felejteni, magasabb bajat elni, és el kellett felejteni, és arra kellett figyelni, hogy hol jön majd a második magasabb baj. Nézzük ezt. Visszamegyünk az építőelemek könyvbe. Az építőelemek könyv pontosan kifejti nekünk, hogy hogy néz ki ez a megnyúlás. Mi ez, amit látunk tulajdonképpen. Gyorsan nem is húzom az időt vele, hanem csak lejátszom nektek ezt. Tehát az a lényeg, hogy van egy 1, 2, 3, 4, 5-ös szerkezetünk, aminek a középső hulláma tipikusan megnyúlik. Sajnos nem mindig a középső hullám nyúlik meg, hanem látunk olyan példákat, amikor például az 5. hullám nyúlik meg, tehát az 1-es, 2-es, 3-as, 4-es alatt nem igazán történik nagy dolog, nem jön létre ez agyeldobás, hanem csak az 5. hullám megy be ilyen parabolába. A másik eset, de ebből még mindig lehet profitálni. A másik eset, amivel nagyon keveset tudunk kezdeni, az a megnyúlt 1-es hullám. Tehát az 1-es hullám lép ki nagyon messzire, és ezt követően a piac már nem produkálja azt, amit szeretnénk, egy ilyen nagyon jó parabolikus trendet, hanem gyakorlatilag a semmiből előjön egy nagyon erőteljes, talán azt mondaná a klasszikus technikán is, egy V-alakú trendforduló. Figyeljétek meg, hogy a V-alakú trendfordulókkal nem szabad foglalkozni. Miért? Azért, mert az első hullám megnyúlt, és az első hullám megnyúlással tulajdonképpen kiment belőle a juice. Ha kiment belőle a juice, akkor utána már csak nehézkes fölfelé körök vannak. El tudjátok képzelni, hogy például ennek az első hullám alatt megtett körnek mindössze a 62%-át teszi meg a piac a maradék 3-4-5-ben, és eléggé nélkülözi majd a momentumot, tehát állandóan vadásszák a sztopjaidat, és nem indul el, nem jön létre ez a nagyon pálcikaszerű emelkedés. Ez a problémája. A legkönnyebb felfedeznünk, és egyébként a leggyakrabban előforduló megjelenési forma az, amikor a harmadik hullám nyúlik meg. Elliott azt mondta, hogy az impulzus egyik hulláma általában megnyúlt. Lehet, hogy nem csak egy hullám nyúlik meg, hanem lehet, hogy több is. Ha több hullám nyúlik meg, akkor általában a 3-as és 5-ös szokott megnyúlni. De mit jelent ez a megnyúlás? A harmadik hullám megnyúlásról beszéljünk először. Ez azt jelenti, ha itt látjátok, hogy ennek a harmadik hullámnak az alacsonyabb rendű építőelemei, trendirányú építőelemei, tehát 1-es, 3-as és 5-ös, közel olyan méretűre nőnek meg, mint amekkora a befoglaló, nagyobb, magasabb rendű alakzat 1-es, 5-ös hulláma. Nyilván az 5-ös még nem látjuk akkor, amikor ez bekövetkezik, de az 1-es látjuk. Tehát hasonló nagyságrendeket kezd el utazni a fölfelé körökben a piac, miközben, tehát ugye ez azt is jelenti a számunkra, hogy ez a zárójel 1-es hullám, ez egy nagyságrenddel nagyobb lesz, mint amekkorának lennie kellene, mert ő egy alacsonyabb rendű hullám. Őnek egy nagyságrenddel kisebbnek kéne lennie, mint az 1-es hullám, közben meg nem marad el tőle, hanem tisztán megjelenik a grafikonon, és vetekszik, nem kell, hogy ugyanolyan nagy legyen, de vetekszik nagyságrendjét tekintve, a nagyságrend szót mindenki értse, és figyeljen oda erre a nagyságrend szóra, nagyságrendileg vetekszik azzal, amit a karika 1-es, mint befoglaló hullám megtett. Ám itt jön a szépség benne. Mindeközben a 2 darab kis korrekció, zárójel 2-es és zárójel 4-es, az érdekes módon nem nő meg, hanem akkora lesz, vagy csak maximum hajszálnyival nagyobb, mint amekkora ildomos lenne egy zárójel 2-esnek, vagy egy zárójel 4-esnek. És akkor innentől kezdve el tudjátok képzelni, hogy mi történik. Gyakorlatilag ez a piac egyre kisebb retrészeket csinál velünk szembe. Tehát ez lesz a következő, a második olyan tétel, amire felhívnám a figyelmeteket, hogy amikor azt látjátok, hogy a retrészmentek, tehát ez a mennyit veszek vissza a trendirányú mozgásba, fölfelé tartó mozgásból mennyit esik vissza a piac az utolsó fölfelé tartó mozgáshoz viszonyítva, ez az érték, ez a százalékos érték, ez folyamatosan csökken. Ez annyit tesz, hogy nekünk egy gyorsulásunk van. Miért?
gyakorlatilag egy ilyen parabolábbá fog emelkedni a piac, egy parabola formát fog beírni a piac, tehát egy ilyen szép kis, egyre meredekebben emelkedő kis ívet fog húzni, azért, mert egyre hamarabb jönnek vissza a vevők. Ezt jelenti, hogy egyre inkább sürgős nekik venni. Ezt a sürgősséget kell észrevenni. És ami a szépséges, azt mindjárt félretesszük ezt az egész szerkezetet, és inkább más szempontból magyarázom én ezt meg, hogy pszichológiailag mi zajlik a tőzsdén ilyenkor. De még egy gondolat szerkezetileg. A szépsége a megnyúlásoknak az, hogy amikor egy harmadik hullám megnyúlás létrejön, akkor általában a szülő hullám, mint impulzusnak a tulajdonságait viszik magukkal a építőelemek. Tehát a kis hármas, vagyis zárójel hármas is megnyúlik. És azt meg már végképp el tudjátok képzelni, hogy most már ezek a kettő nagyságrenddel ehhez képest itt kettő nagyságrendel kisebb egyes hullámok is hasonló nagyságrendet fognak képviselni, hasonló távolságot utaznak be, mint amit ez a nagy beutazott, de közben már kettő nagyságrenddel kisebb visszatesztek, pullbackek fognak jelentkezni itt 2-es és 4-es korrekció formájában. Ez nekünk az álom. Ez az, amikor olyan szerkezettel találjuk szembe magunkat, amikor a piac megy egy irányba, és csak éppen megtorpan egy-egy gyertyára, vagy egy-két gyertyára, vagy esetleg 3 gyertyára, és már megy is tovább. Tehát nem izzad a tenyerünk, nincsen okunk az aggodalomra, nem ülünk veszteségbe, hanem jön az újabb high, persze megtorpan mindig, állandóan megtorpan, de nem fordul meg, még csak korrekciót sem alakít ki velünk szembe. Ezeket a helyzeteket keressük, és hogyha ezeket a helyzeteket keressük, akkor engedjétek meg nekem, hogy behozzam azt, ami az én kedvenc rajzom. Felejtsétek el Elliotot, meg a térképet, amin állandóan egyébként elmagyarázom mindent, hogy hogyan működik az RSI. Nem kell nektek Elliott ahhoz, hogy kereskedni tudjatok, de aki nem érti ezt az ábrát itt, az nem fog tudni sohasem megtanulni kereskedni. Addig, amíg ezt az ábrát nem érted, nem fogod föl, nem éled át, addig nem érted, hogy hogyan működnek az árfolyamok. Addig a miértet kérdezed folyamatosan. Miért ennyi, miért annyi, miért most? Nem érdekel. Az érdekel bennünket, hogy megtaláljuk azt a pontot, amikor a begyorsulás bekövetkezik. Tehát valahol azt a pillanatot kellene megtalálnunk, ahol nagyjából errefelé a piaci résztvevők viszonylag nagy számba kezdenek átállni egyik oldalról a másikra. Megint csak az alsó ábrán erről van szó, és most eddig erről beszéltünk, erről a fázisról. Amikor ezek a visszatesztek, ezek a korrekciók úgy kezdenek el funkcionálni, egyre kisebbek lesznek, és egyre gyorsabban jön az újabb és újabb kitörés. Ezt keressük. És hogyha ezt megtaláljuk, akkor pontosan a legjobb időpontban tudunk beszállni, amikor mielőtt az őrület úrrá lenne az embereken. És létrejönne a konszenzus ebben esetben a magasabb árról. És mi majd valahol itt ki is szállunk. Bennünket ez a rész érdekel. Tehát amikor a tőzsde ebbe a pszichológiai állapotba kerül, vagy éppen amikor a pánik pillanata még nem következett be, hanem azt várjuk tulajdonképpen, hogy elkezdjenek egyre inkább sokan átállni egyik oldalról a másikra. Az egyik oldalról való, másik oldalról való átállásnak nem kell meghallgatnunk hozzá szomszédunknak a véleményét, nem kellenek hozzá hírportálok, nem kellenek hozzá fórumoldalak. Egyetlen egy dologra van szükségünk, azt, hogy nézzük, hogy hol kezd el bekövetkezni, és már nem a megnyúlás, hanem a gyorsulás, amely megnyúláshoz vezet. Erről szól a mai este. Mondhatjuk, hogy ez volt a felvezető, de azért nem hülyeskedek veletek, ez már igencsak benne vagyunk a közepébe. Jó? Valami komment ehhez az ábrához? Ez a legfontosabb ábra, ezt mindig hozom föl. Carl fantasztikus ábrája, én szerintem ember még ilyen jól nem értette meg a tőzsdét, mint ő, vagy nem fogta meg, mint ő. Cartoons.com-ról meg lehet nézni ezt az ábrát. Na, nincsen kommentár. Úgy látom, nincs komment, úgyhogy haladhatunk tovább. Érdekes, tehát az a szakasz, amiről beszélünk, az
rövid idő alatt nagy elmozdulás jön létre, és ha nem csíped el az elejét, vagy nem tudsz valahogy pozícióba kerülni, akkor meg az az érzés től rád, hogy menet közben meg már nem mersz belenyitni. Úgyhogy remélem, hogy ezzel kapcsolatban is majd osztasz meg egy-két okosságot. Igen, tehát alapvetően az a lényeg, hogy nem mi legyünk rajta ezen a képen, hanem ezt a képet igyekezzünk külső szemlélőként figyelni. Vegyük észre a folyamatokat, vegyük észre, amikor vagy a medvék elkezdenek átállni a bull oldalra, és ugye ezzel erőteljesen csökken a medvéknek a száma a másik oldalon, vagy pedig a bikák kezdenek átállni a bear oldalra. Ez okozza a trendfordulókat. Ezért mondom mindig egyébként, ami a weboldalamon is ott van, hogy a trendforduló az nem egy esemény, hanem egy folyamat. Ez a folyamat, amit láttok, ez tulajdonképpen a trendfordulót ábrázolja. És mondom még egyszer, nagyon nagy jó tanács, hogy próbáljátok kimaradni ebből, külső szemlélőként megélni ezt. Egyébként nem vagytok esélytelenek akkor sem, hogyha létrejött már ez a nagy pánik, vagy ez a nagy eufória. Ugyanúgy meg lehet tenni, hogy beléptek, csak másfajta eszközökkel kell belépni, és tudnotok kell, hogy már túl vagytok ezen a begyorsuláson, ugye mi lesz akkor, mert majd lassulás lesz, és a lassuló fázisban kell elkezdenetek gondolkodni. Na most, hová menjünk? Azt mondja, hogy én amit mutatnék nektek mondjuk nézzünk egy-két konkrét helyzetet, és aztán tovább megyünk ennek a problémának a megértésében. Fölhoznék nektek, van nekünk egy kis fórumunk, amit üzemeltetünk olyanoknak, akik ismerik a módszeremet, és ott folyamatosan vannak példák megosztva, és Vikinek a hozzászólását szeretném mutatni, mert nagyon jó megragadja azt, hogy mit jelent az, hogy kritikus gyorsulás. Tehát Wikit azt mondja, hogy érdemes megfigyelni Krisztina csártyain, az indikátor mozog nyílnek szépen a trade irányába, és velem szembe egy darab szignált sem, most itt helyettesítem a szavakat azzal, hogy mindenki értse, egyetlen egy szignált sem sikerül a piacnak triggerelni. Elkezd tartani a 10-es mozgó, az RSI pedig az SMA alá sem tud bejönni, nem tud behorgolni. Így sikerült megmaradni ebbe a pozícióba. Egy kicsit más az ő helyzete, igazából Krisztinának a helyzete a korai helyzet. Elkövettem egy hibát, és nem kértem engedélyt Krisztinától, tehát ezért nem tudom megmutatni azt a helyzetet. Vikinek az engedélyével természetesen mutatom ezt az ábrát. Nagyon jó megragadja azt, hogy mit jelent a gyorsulás, mit jelent az, amikor már olyan kritikussá válik, és megint csak itt visszatérve az előző ábránkra, hogyha sikerül. Tehát, ha most egy pillanat türelmet, mindig az a bajom, hogy a GoToMeetingnek a kezelőfelületét nem tudom hova tenni, mindig bent van az arcom előtt. Tehát azt kell látni, hogy ezek a retracementek, vagy akár nézzük ezeket a retracementeket. Itt van egy retracement, ez ugye még mély, és aztán itt van egy sekélyebb retracement. És aztán lehet, hogy van még egy, még sekélyebb. És ebből így kanyarodik fölfelé. Itt is lehet látni, egyre sekélyebbek a retracementek. Tehát ez a fajta, és van egy olyan pont, amikor annyira pattanásig feszül a húr, hogy bekövetkezik ez a robbanás, kirobban az ár, és hirtelen mi következik be, amit Prechter úgy fogalmaz, hogy a felismerés pillanata. Még el is nevezte magáról Prechter pontnak. Ez a Prechter pont, amikor itt szétrobban a piac. Nem sokkal a Prechter pont előtt próbálunk belépni, nem sokkal a felismerés pillanata előtt próbálunk belépni. Tehát itt azokról a helyzetekről van szó, amikor még nem látszik a trend egyértelműen. De amint mondtam, ez nem könnyű feladat, egy félkész formát kell felismernünk. No, tehát csináljuk azt, hogy megnézzük, visszajátsszuk, magunknak előállítjuk Krisztinának azt a bizonyos rajzát, amiről Viki nyilatkozott, és akkor utána folytatjuk a elmélkedést. Tomasznak át tudjátok adni a képet? Persze, mindjárt megoldom, hogy ő legyen a organizer. Köszönöm. N. Thomas. Itt van N. Thomas, és akkor ő lesz az organizer. Elvileg. Jó, elvileg látható is.
a dolog. Prima. Nálam prima. Húzom innét a Igen, megjött. dolgaim. Ezt valahova ide felhúzom. Így, és akkor szépen fogjátok látni. Jó, tehát itt van a helyzetünk, amit szeretnénk megmutatni. Egy szép kis bázisépítés, és már fent van lényegében a kiskára, vagy szignálra ráhúzott gridünk, ami alapján fogjuk menedzselni a pozíciót. Indítsam, Laci, vagy van hozzá? Csak egyetlen egy komment. Azt nézzétek meg, hogy csak próbálom rekonstruálni, Krisztina hogyan gondolkodhatott. Ugye az volt, hogy látott egy magasabb aljat, amely magasabb alj nem felelt meg azon kritériumoknak, hogy köthető legyen. Tehát, hogyha akarta, beköthette, de le kellett skalpolnia tulajdonképpen, mert abban a pillanatban, amikor az első magasabb alj létrejött, láthatjátok, hogy ugyan a 62% van fönn, de a 66% alá nagyon több gyertya is bejött, és bent ücsörgött alatta a piac. Tehát visszavette több, mint a kétharmadát. Ez arra utal, hogy a bikák nem elég magabiztosak, ebből nem fognak tudni bulltrendet csinálni. Tehát nem akarok jóslatokba bocsátkozni, nem erről szól, hanem mindig leolvasom a tényeket, és azt mondom, hogy még nem jó. Ne azt nézzétek, hogy nem lehet valamiből. Mindenből lehet. Mindig a nagyszüleim meg szüleim tanították, hogy a hadseregben mindig azt mondták, hogy még a seprűnyél is elsülhet. Bármiből, bármelyik gyertya, bármelyik rám, bármekkora elmozdulás jöhet. Oké, tehát nem kizárt. De ez nem elég jó ahhoz, hogy elkezdjük. Ezért mit csinált? Kivárta, amíg a piac egy második magasabb aljat formáz, és amikor az megvan, nem tudom, ha látszik a pivotja, akkor elkezdi fogni elkezdi keresni a szignált, és beköti a szignált. És ezt látjátok, ennek a rekonstruálását, ennek a trade-nek. Thomas begyorsítja. Persze, hogy. És azt kell ezekről a szituációkról tudni, hogyha egy kicsit a másik, megmutatnád, hogy a másik grid hová van föltéve, tehát magára erre a második fölfelé körre, igen, ne lassabban, Thomas, mert ez nem látszott így, úgy, erre a háromra van föltéve, és ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy ennek amikor, ha megnyúlás jön létre, az a szép, hogy a piac a Fibonacci többszöröseire megy az utolsó trendirányú hullámnak. A többszörös az azt jelenti, hogy elmegy a 162, 262-ére, tehát 200%-ára, tehát valami magas szintjére. Most ha megnézitek, amit csináltunk, hogy annak a visszateszben, a korrekcióban nem az egész korrekciót vállaltuk be kockázatnak, hanem annak csak egy részét vállaltuk be. Lehet, hogy majdnem az egész korrekciót bevállaltuk, de nem az egész korrekciót vállaltuk be, ezáltal megsokszorozzuk azt a fajta, tehát az erőnket, tehát a risk-reward hozam kockázat arányunkat, ahhoz képest, minthogyha durván csak a kitörésekbe kötnénk bele. Tehát mindig lopjuk a távolságot. Jött egy kérdés itt a chatfalra, hogy a legelső egyes hullámról mikor jelenthető ki, hogy egyes és nem A. Tehát amikor indul az egész mozgás az aljától fölfelé, üt egy új csúcsot, visszatér, ugye itt mondtátok, hogy visszament 66 környékére a második hullám, tehát ezt megelőző hullámra mikor lehet azt mondani, hogy ez egy egyes volt, és nem csak egy korrekciós A. Szerintem erre gondol a kérdező. Igen, én azt javaslom, hogy soha ne jelents ki, csak amikor már ez a fölfelé kör megvolt, de még sokszor, tehát mondjuk akár ebben a pillanatban itt áll a grafikon, még lehet, hogy itt sem, még itt is túl korai ezt a kijelentést megtenni. Úgy kell gondolni rá, hogy A hullám. És ugye én szeretem a C hullámokat kereskedni, én nem kereskedem más, csak 3-as, 5-ös, és az 5-ösből 2 nagyságrendet is a trendnek a vezető szintjén az 5-öst, és az egyen alacsonyabb rendű 5-öst kereskedem, és ezen kívül pedig a C hullámokat. Tehát engem különösebben nem zavar, hogyha véletlen megfogok valamit, amit 1-2 szériának gondolok, és közben az első fölfelé kör, hogyha Thomas rámutatnál az első fölfelé körre, amire a kérdező is kérdez, tehát az első fölfelé kör, az kiderül, hogy A hullám, és a B hullám után belekötök a C hullám 1-2-ébe. Mert az még mindig elég nagyot tud menni, a C hullámokkal általában nem érdemes vitatkozni. Tehát
a lényeg az, hogy itt jön be a nevezéktan Eliottilag, hogy nincsen igazából rá szükségem. Látjátok például a tréningen is, vagy az én általam vitt folyamatokban mindig azt csinálom, hogy szépen áttransformáljuk ezeket az elnevezéseket valami olyasmivel, ami jobban használható és ami általánosabb. Ilyen a gyorsulás fogalma. Tehát, hogyha megvan a magasabb baj, a második, ami nézzétek meg, hogy mit csinál a második magasabb baj. Hogy a második magasabb baj, az 2 dolgot teljesít. 1. A retrészmentje körülbelül 50%, tehát kevesebb, mint az előzőnek a retrészmentje volt. Általában úgy gondolkodom, és itt jön be a döntési faj, és ha nem a kérdésre válaszolok, hogy ha a retrészment 66%-nál mélyebb, akkor nem fogadom el, hogy 2-es hullámról van szó, kivárok egy swinget, kivárok egy föl-le kört. Ha megvan 66%-on belül van, akkor azonnal elkezdem keresni a belépőt, és elkezdek megpróbálni belépni, mert elég jelentős az esélye annak, elfogadható az esélye annak, hogy ebből már egy új trend alakuljon ki. Most térjünk vissza arra az esetre, hogyha ez túlságosan mély. Ha túlságosan mély, akkor támasztok egy következő feltételt, ez pedig az, hogy jöjjön egy második korrekció, amely kisebb retrészment, mint az előző volt. Tehát, hogyha most Thomas fölrakná egy retrészment rácsot, van retrészment másodkéznél? A második Persze. Egyesre. Erre szeretnéd, ugye? Igen, de igen, egyébként igen. látható, tehát nekem a 3 pontosom be van jelölve, egy 62%-os rész, és azt jelenti, hogy a csúcs az a 62%-os szint alatt van. Tehát azt jelenti, hogy olyan körülbelül 60%-os lehet ez a visszateszt, ez a második. Igen. És az első az 62% alatt van jóval. Igen, az első az, ugye én megnéztem, hogy 69-70% körül van, tehát igen. Bőven az a 10% eltérés elegendő ahhoz, hogy ez már jó legyen a második kör, tehát amint ott kialakítja a pivotot, abban a pillanatban lehet menni. Tehát nem azt jelenti, hogy a második magasabb aljat lövöm meg mindig, hanem azt jelenti, hogy ha az elsőnél nem teljesülnek a feltételek, akkor el kell mennem a másodikra vadászni. A másik dolog, ami fölmerül ebben a helyzetben, hogy általában a második korrekciónak, és ezt akartam végigmondani nektek, ez volt a sematikus ábrákon is, kisebb kiterjedésűnek kell lennie, mint az első volt. Ez annyit tesz, hogy kisebb kiterjedésű, hogy mind időben, mind árban, illetve nem is árban mondanám, hanem a retrészment százalékában, tehát ez a 2 kiterjedése van, tulajdonképpen 2 téglalapot, hogyha oda tudsz, nincsen téglalapod, mi fönt a rajzolóeszközök között. Már is megoldjuk. A 2 téglalapot oda rakunk, akkor látszani, hogy melyiknek nagyobb a kiterjedése. Hadd idézzem Birgert ebben a témában meg. Annak idején a 90-es évek végén, 2000-es évek elején láttam tőle ezt. Hogy 90-es évek végén nem járt még Magyarországra. Azt lehetett látni, hogy egy DAX, csak előttem van a kép, egy DAX chart 5 perces vagy 1 perces volt, lényegtelen, valami ilyesmi idősík, és így kinyújtott karral rohan rá, és mutatja, hogy ott elkezdődött egy korrekció, de ő ki fog szállni, elkezdi számolni a gyertyákat, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 8, sok, és eldobja. Miért dobta el? Azért, mert nem jött létre az a fajta, tehát az előző korrekcióhoz képest elkezdett a piac egy azonos vagy nagyobb méretű korrekciót csinálni, és akkor az már nem jó, az már nem gyorsul tovább, az azt jelenti, hogy elkezdett lassulni, bármikor megfordulhat, tehát már nem igaz rá, hogy egy trend elején vagyunk, és egy nagyon erős risk-reward hozam-kockázat aránnyal tudunk szembenézni. Ezek tudom, hogy végtelen egyszerű dolgok egyébként, de ez a szép a kereskedésben, hogy nagyon bonyolult a piac, hiszen minden egyes trade különböző, de valahol ezek azok a pontok, amivel meg lehet fogni az általánosat, azt, amit absztrahálni lehet, és minden helyzetre alkalmazni, és legtöbbször ez visz el bennünket a jó irányba, a jó helyzet megtalálásába. Na jó. Jött 2 kérdés, egyiket Veronika írja, hogy a Birgeres példához kapcsolódóan mondhatni, hogy akkor kiöregedett a jel, azért dobta el?
Nem, hanem az, hogy nagyobb mértékű korrekciót. Abban a konkrét helyzet nem teljesen egy ilyen helyzet volt, nem egy bázisépítés volt, hanem nyilvánvaló, hogy ment a piac neki valamennyit, de nem volt elégedett azzal, amit ment. Nem tudta behúzni a stopját úgy, hogy legalább break-evenben legyen, tehát legalább nullába legyen, vagy nyerőbe húzni a stopot, és ekkor meglátott egy nagyobb méretű korrekciót jönni, mint ami az előző korrekció volt, és akkor azt mondta, hogy ez már veszélyes, mert nincs meg nem mondta ki, csak azt mondta, hogy veszélyes, lezárja. Nyilván itt mi mellé tudjuk tenni ezt az információt, hogy miért mondhatta, és lehet mondani azt, hogy belemagyarázom, és nem mondott ilyet sohasem. De az én álláspontom szerint én azért mondanék az ő helyébe ilyet, amikor azt látom, hogy nem jön létre, nem folytatódik ez a gyorsulás, hanem a piac elkezd nagyobb méretű korrekciókat formázni. És ez sohasem jó. És van itt egy másik kérdés is, amiben hát nem hiszem, hogy feltétlenül bele kell menni, mert eléggé kacipántos lesz a vége. Miért nem jó, ha rögtön belépek egy 95%-os retracementre, 1-20 RR-rel, ha szerinted 30%-ot visszamegy a csúcsig? Vannak olyan setupjaink, amikre ezt meg lehet csinálni. Csak ne felejtsük el, hogy ma este a bázisépítésről van szó. Én csak azt mondom azokról a helyzetekről, hogy tessék leskalpolni, hogyha olyan van. Ha ott van setupod, van helyzeted, két idősík összefésüléséből különösképpen, tehát mondjuk arról az egyenlő ajról be lehet bizonyítani, hogy az egy B hullám aj lehet tipikusan, akkor megállapítottad, hogy ez B hullámot és egy C hullámot fogok kereskedni, és megpróbálom megoldani azon a range-en belül, amit eddig bejárt az utóbbi 2 hullámba a piac. Tehát abszolút nem vitatkozom az illetővel, úgyhogy teljesen, azt hiszem Gábor akkor volt. Igen, csak nem arról volt szó, hogy 1-20 RR-re van 30%, tehát hogy ezért nem akartam én ebben nagyon belekavarodni. Mindegy. Ja, jó. Lépjünk tovább. Így van. Na, és akkor itt jön be az a nagyszerű, tehát még egyszer mondom, nem hozom be még egyszer azt az ábrát a Carl-tól, de azt képzeljétek el, hogy ezt a crunching pointot, ezt a pattanásig feszült húrt kell megérintenünk. Ez a lényege, akkor járunk el a legjobban, mármint, hogy a korai helyzetekről van szó. Én nem mondom, hogy a késői helyzeteket nem lehet kötni, vagy azokat, de meg egyébként is másképp kell kezelni őket. Szóval, átveszem, visszavenném a képet, hogyha lehet. Ó, engedi. Szóljatok, hogyha megérkezett. Megérkezett? Igen, megjött. Azt akartam pont mondani, csak le voltam némítva, hogy ha már egyszer organizerré ki van valaki jelölve, akkor utána át tudja venni, tehát nem kell nekem külön engedélyt adni újra. Oké, és mehet. Amit keresünk, az tehát még egyszer ez a fontos a megnyúlásokban. Nem, figyelmeztetésnek szánom nektek, hogy ezek ellentmondásos szituációk. Ha megnézitek akár az előző példát, most már visszavettük képet, nem baj, akár ezt, akkor amikor a kitörés előtt ez teljes egészében mondjuk egy háromszögre emlékeztető forma, vagy valami más korrektív alakzatra emlékeztető forma. Tehát teljes jogos az, hogy nem látod meg benne elsőre a lehetőséget, hanem ott el kell kezdeni ezt a fajta elemzést véghez vinni, és ma este nem fogok több ilyen jó tanácsot adni, csak ezt tanuljuk meg most, hogy figyelem a retracement mélységét, és figyelem azt, hogy kisebb méretű a korrekció, mint az előző korrekció volt, és amennyiben ez teljesül, akkor be tudom azonosítani, hogy gyorsulás van. Ha be tudom azonosítani, hogy gyorsulás van, akkor lehet olyan következtetésem, hogy érdemes eljátszanom a gondolattal, hogy ez a piac ennek az utolsó emelkedő szakasznak, tehát ennek itt, amit most rajzolok rá, ennek a Fibonacci többszörösét akarja megcsinálni, ha egyszer ez a második esés befejeződik. És hogyha ugye azt teszem, hogy ezt a magasságot fölmérem, ennek a gyertyának a maximuma, ennek a gyertyának a minimuma, ez utolsó emelkedő szakasz, nem keverem már bele ezt a szakaszt, csak ezt a szakaszt használom, és azt mondom, hogy ez az én méretem, és ezt a méretet felmérem ide a mélypontba, és innen, itt van a 100%, mindjárt behozom ezeket a százalékos szinteket, és ugye ez a szépen, hogy Elliot azt mondja, fog már meg, csak valami nem hajlandó megfogni, újra rajzolom.
tudom, hogy miért nem, átállítottam valamit. Tehát ide behozom így, és akkor lehet látni, itt vannak a Fibonacci többszörösök. Tehát még a 161,8 mínusz 1,2 tick a minimum elérendő célár. Ha pedig ez így van, akkor érdemes meggondolnunk, csak azt kell kiszámolnunk, hogy nekünk megéri-e bekötni, mekkora kockázatot kell vállalnunk, hogyha eljut odáig a piac, az nekünk megérje. És akkor lehet mérlegelni, hogy jó, ez a trade setup megérje, vagy sem. Természetesen ez aztán a 200-ig ment egy húzamra szinte, és aztán itt a 261,8-áról, ennek a 261,8-áról kezdett elefordulni, de onnan is aztán még tovább ment, tehát itt kezdett el nagyobb korrekcióba, gyakorlatilag odáig pálcika formában ment föl. Na jó, nézzük néhány példát hasonlóan ehhez. Hoznék egy olyat, hogy ne gondoljátok azt, hogy ez a centrál. Okay. Nem feltétlenül az van, hogy mindig 1-2 szériát találsz meg. Nem fog ez összejönni. Itt van egy olyan kötés, amelyik teljes egészében hozta ezt, tehát lehet látni, hogy van egy jókora megindulás, a jókora megindulásról nagyon mély a retrész, érdemes kihagyni ezt a fölfelé kört. Itt a következő, ez már egy korrekciónak tekinthető alakzat, amelyikből arra számítunk, hogy majd elmegy a csudába. Itt van a belépési pontja, tehát azt vegyétek észre, hogy nem találtam, ez nem harmadik hullám volt, ez semmi, ez egy C hullám, vagy valami, franc tudja, nem is érdekel a neve. De ami kijön belőle, hogy ekkora momentumot kapsz, ennyire eltávolodik a belépési pontottól, tehát ezen már nem fogsz tudni, ezután visszaesik, ez nem fog utána veszíteni. Simán a vállalt kockázathoz képest, körülbelül itt van a 3R így. Tehát majdnem 3R-t megy el. Azt már nem engedheted vissza bukóba. Ez a könnyű életnek a titka a tőzsdén, nincs könnyű élet a tőzsdén, de ez a könnyű életnek a titka abból a szempontból, hogy ezzel tudsz eljutni viszonylag jó pontokra, olyan gyorsulásokba, ahol relatíve könnyű az életed a belépés után, és azt is tudod, hogy hol jársz, mert ha nem jön ez a gyorsulás, tehát elkezd a piac 5-6 gyertyát még reszelni, akkor tudod, hogy nem jó. Ennek be kellett volna indulnia. Mit keres, hogy még mindig reszel? Akkor ki lehet szállni, el lehet húzni a csíkot, el lehet húzni 0,3 bukóval, vagy nullával, vagy egy kisnyerővel. Kész, nem ment, nem indult el. Megvárom a következő vonatot, hát ha az fölvesz. Ilyen egyszerű a kérdés. Na, de térjünk vissza, mert nem biztos, hogy mindenki ért, és egy kicsit játszunk a hullámokkal. Térjünk vissza arra, hogy hogyan néz ki egy bázisépítés mélyebben, hiszen ott hagytuk abba, hogy vigyázz arra, hogy mindaddig, ameddig nem adja ennek a gyorsulásnak a paramétereit, nem adja a gyorsulás alapjait ki, addig nem feltétlen van dolgod megnyúlással, addig kezeld úgy, mintha egy korrektív alakzattal lenne dolgod, és ugye ez, amit megválaszoltam már a kérdésben is. És pedig, térjünk vissza őrá, és menjünk tovább. Vizsgáljuk meg jobban ezt a bázist, és látjátok, hogy átírtam most már, nem fraktálról beszélek, hanem azt mondom, hogy a zavarost nézzük meg, hogy mitől lesz ez zavaros egyáltalán. Nézzétek csak meg. Ugye az egyes hullámot, azt a szép egyes hullámunkat, ami itt van, nem ezt akartam, őt úgy tekinthetjük, ő maga is egy alakzat, bocsánat, egy trendmozgató alakzat, de nem biztos, hogy egy sima impulzus. Lehet, hogy valami más. Amit itt jobbra láttok, az nem más, mint egy leading diagonál. Most helyettesítsük be egy leading diagonálba ezt a leading diagonált az egyes hullámba. Így fog kinézni. Oké. Na most. Mi a helyzet a kettes hullámmal? Ez a kettes hullám lehet egy flat korrekció, egy lapos korrekció. Ha ez a kettes hullám egy lapos korrekció, akkor az lehet egy expanded flat, egy megnyújt lapos korrekció kivitel is, aminek az lesz az érdekessége, hogy helyettesítsük csak be, hogy teljesen összekuszálja neked itt az életedet. Nézzek, mennyi csúcsod van. Melyik csúcs az egyes hullámnak a vége? Ezt az életbe ki nem fogod tudni bogozni egy real-time charton, egy real-time helyzetben. Ugye ráadásul az bonyolítja meg az életedet, hogyha flat korrekciót látsz, hogy a flat korrekciók B hullám vagy A hulláma nagyon gyakran önmagában is egy lapos korrekció, tehát 3 hullámból áll. Itt látjuk, hogy lejön ide az A,
és aztán egy A, B, C flat korrekció jön, és onnan jön le a C. Ez most bonyolult, ne kezdjétek el megtanulni ezt, nem erre akarom rávenni a hallgatóságomat, hanem azt, hogy kicsit gondoljanak 5 percig Eliottul, és akkor megértik, hogy miért ilyen bonyolultak ezek a formák, és ténylegesen hogy néz ki a reális kép, és miért probléma ez, hogy így viselkedik a piac nekünk, de aztán hogyan tudjuk kibogozni ezeket a rejtélyeket. Levettem róla ezeket az eredeti, magasabb, domináns trend fölfelé-lefelé köröket. Látjátok, hogy alakul a kuszaság, és most nem leszek szemét, és nem fogok az egyes hullám helyére egy újabb diagonált betenni a kis egyes helyére, hanem beteszünk egy impulzust, ez eddig sima ügy, majd azt követően behozunk megint egy flat korrekciót. Azért hozok be flat korrekciót, mert Eliott fölhívja a figyelmet arra, hogy nagyon gyakran, amikor a nagy kettes flat korrekció, akkor a kis kettes is flat korrekció lesz, tehát 3 hullám oldalazó korrekció, de sokkal inkább oldalazó lesz a megjelenése, megjelenik a sürgősség, a gyorsaság abban is, hogy ez a flat korrekció, ez egy tovaladó flat korrekció lesz, tehát ugye majd ez a pontja ide illeszkedik, lejön, visszafölmegy, kimegy új highra, új csúcsra, és utána visszaesik ismét, de már magasabb aljat formáz. Ezt jelenti a tovaladó flat korrekció. Ezt most beértesítjük ide, ugye ABC flat korrekció, akkor így fogunk kinézni. Ugye alakul már a kép. Na most, hogyha elkezdem leszedegetni róla a mindenféle egyéb jelöléseket, akkor ezt kapjuk. Vegyünk le még a jelölésekből, mert ugye senki nem számoz helyettet grafikont, és csak hagyjuk fönt ezt a kettőt. Okay. Ebből kell, és ez már nagyon jó, mert ez már le van stilizálva. Ez már azt jelenti, hogy megmutattam neked az összes olyan pontot, alsó, felső, völgy, csúcs, minden ott van, ami szignifikáns. Tehát ami nem csak egy valami kis tévejgés, hanem ténylegesen beszámozandó pont. És ezt kapod, ezt kéne beszámozni, ezt kéne beazonosítanod. Mi több, hogyha még tovább megyek, akkor ennyit fogsz látni, ez a pillanat, ahol be kéne lépned egy ilyen alakzatba. Ez a realitás. Ezért van szükségünk arra, hogy egyszerűsítsünk. Ezért van szükségünk arra, hogy ha megnyúlást meg akarjuk találni, akkor értsük meg a gyorsulást. Értsük meg azt, hogy ha itt az esés túlságosan mély, akkor arról van szó, hogy nem valószínű, hogy ez a piac el fog tudni jutni jelentős új highra. Lehet, hogy megérinti még az előzőt, vagy lehet, hogy marginálisan egy fél gyertya távolságot kimegy új highra, de nem valószínű, hogy itt jelentős bulltrend kezdődne. Nem kell, hogy elhiggyük, nem kell, hogy ebbe higgyünk, hanem abba higgyünk, hogy itt ha fölfelé lesz valami helyzetem, akkor skalpolnom kell. Azt kell gondolnom, hogy ha fölfelé itt lesz egy helyzetem, az nem egy korai trendhelyzet, nem egy gyorsulás, nem egy olyan helyzet, amiből megnyúlás következhetne. Aztán jön az újabb információ, elindul fölfelé, ebben esetben nem megy ki új highra, ide teszi a magasabb aj valaminket, és ebből aztán majd már lehet arra következtetni, hogy innen viszont már lehet gyorsulás. Tehát nem ezen a ponton itt lent, és nem ezen a ponton itt lent fogod tudni megmondani, hogy ebből lesz-e trend, hanem itt fogod tudni azt mondani, itt se fogod tudni megmondani, hogy lesz-e belőle trend, de azt tudod mondani, hogy kérem szépen, itt gyorsulás van, a gyorsulás van, akkor mi jöhet? Létrejöhet az a bizonyos dolog, ami a rajzon van, amit mutattam nektek, ez csak a szokásos ügymenet Carl-tól, a karikatúrán. És létrejöhet egy gyönyörű szép függőleges elmozdulás fölfelé. Naksa? Kérdés ehhez? Mutatok még ábrákat, csak most itt szerintem egy lényeges ponton állunk. Jött itt 2 kérdés, de nem kapcsolódik szorosan most ehhez a ponthoz, az előadás pontjához. Az egyik a Fibonacci-val kapcsolatos, erre szerintem csinálunk majd, vagy megpróbálunk csinálni egy másik előadást a Fibonacci arányokkal kapcsolatban, hogy adja ki a TP-t, hogy lehet vele számolni, kalkulálni. Szerintem a mai előadásban ez egészen biztosan nem fér bele, majd egy másik alkalommal erre vissza fogunk térni. Valamint van egy másik bejegyzés, de ez még egy korábbi charthoz kapcsolódik, ami már
régóta el lett lapozva, tehát szerintem ez sem aktuális, úgyhogy ha nincs más kérdés, akkor menjünk tovább. Jó, befejezem gyorsan az előadást, és utána még nyugodtan egy kötetlen beszélgetésre maradjunk. Hát amit szeretnék mutatni, BER-is formátumban is megjelennek ezek, nem mutattam még BER formátumot. Itt azt látjátok, hogy ugye van egy, nézzétek meg, itt fölfelé darál, állandóan vissza akarra fordulni, hát semmit nem fordul vissza, és utána gyönyörű szépen lehet látni, hogy ritmus vált a piac, beesik. Mit csinál? Följön ide nekünk, és ugye teljesül minden, amit keresünk. Egyrészt, azt még nem mondtam, az RSI nem megy ki újra a fenntarthatóból, tehát nem mutatja azt, hogy ebbe a felső kék zónába eljutna. Ez a felső kék zóna 66-67-től kezdődik. Tehát azt jelenti, hogy nem feltétlen korrekció, ami innen lefordul, hanem ez lehet egy új trend. Másik, 66% az itt van, azt el se érte a piac, és úgy kezd el lefordulni. Ide tesz egy inside bar, nekem az inside bar ilyen helyzetben mindig azonnal egy szignál, belső gyertya. És ezzel gyakorlatilag elindul lefelé. Tehát első szándékból meg lehet lőni, mert teljesültek azok a alacsonyabb tetőre vonatkozó kritériumok, amiknek az inverzét láttuk a magasabb aljakra. Vagy ez a 12. hó 3, amit láttok időpontokat megjelölve, azok mind olyanok, amelyek 9 órával vannak magyar idő előtt, tehát ezt hozzá kell adni 9 órát, a 7 óra 34-hez hozzáadunk 9-et, ez 16:34 lesz. Na és akkor itt van egy következő helyzet, megint csak. Nézzétek meg, megjön az esés, nem is teszem föl 50%-ot se, körülbelül itt lenne az 50%-os retracement, azt sem éri el, elkezd lefordulni, oda teszi a maga kis jelzését, és akkor megy belőle. Ez a konkrét helyzet egyébként, de nyilván azért figyelnünk kell azt is, hogy mi zajlik egy ilyen, a nagyobb timeframe-en egy ilyen szituációban. Ez például abszolút nem volt egy olyan helyzet, amelyikre azt mondanám, hogy ez egy harmadik hullám lefelé. Erre a helyzetre azt mondtam, hogy egy C hullámot várok ide lefelé, de teljesen mindegy, ha begyorsul, nekem erre van szükségem. Visszahozhatnám egyébként, vissza is hozom Vikinek a rajzát, mert Viki is egy olyan helyzetet lő meg, amikor nincsen egy új trendnek az elindulása. Ezt onnan lehet látni, hogy az RSI nem volt lent fenntartható bearben, itt, tehát nem volt lent 34-35-ön vagy az alatt, és nem volt ebben a szürke zónában, tehát nem onnan indul el, és lehet látni, hogy a mozgói azok fönt vannak elég magasan, ebből arra lehet következtetni, hogy egy nagyobb timeframe bull trend van, és egy nagyobb timeframe bull trend visszatérést lő meg, akkor, amint érzékeli a gyorsulásnak a jelenlétét, azt, hogy elkezdi a 10-es mozgó, stb. Fogni a piacot, azonnal agresszíven ráveti magát, és teljesen igaza van. Mind a kettő példa, amit így felhoztunk a hallgatóságból, az teljesen jogos volt. És akkor még egy példát mutatok, csak azért, hogy ilyen teljesség kedvéért, ezt úgy találtam, hogy azért hoztam be érdekességként, mert itt van egy viszonylag kis timeframe-en egy olyan helyzet, amikor be lehet azonosítani, hogy ez már nem az 1-2 itt, ez egy negyedik hullám, de onnan is létrejöhet gyorsulás, és néha a gyorsulásról kiderül, hogy ez egy megnyúló hullám. Tehát itt csak egy skalpot lehetett volna tolni idáig, mondjuk így. Ennyi fér bele. Lehet látni, hogy akkor lenne szép arányos a hullám, de mi történik? Az, hogy a harmadik hullám, meg az 5. hulláma is megnyúlik. Ilyen megesik, ez csak ilyenkor valamiben nagyobb hozamra teszünk szert, mint amit egyébként várnánk attól a késői helyzettől, ez már nem a korai helyzet. Na jó, ami a lényeg, hogy akik ismerik, és vannak itt látható nevek között olyanok, akik már voltak programon, azok tudják, hogy ezzel a bázisépítésnek, nem is tudom, talán a 15-20%-át mondtam el. Ha valakit érdekel, akkor én mától megnyitom a jelentkezést a kerülj előnybe Elliott hullámaival, RSI-vel tréningre, a 2021-es kiadásra, január 31-ig lehet jelentkezni, ahol egy egész hetet foglalkozunk csak magukkal ezekkel a bázisépítésekkel. Nagyjából a program, ugye itt látjátok, nem nagyjából, egész pontosan látjátok a programot, mi történik a 8 hét alatt, 8 héten át tart a program, és itt a cimballi.ca, tehát cimballi.ca
oldalon 2 L-lel a cimbali, csak azért, hogyha véletlenül valaki félregépelni. Ezen az oldalon tudtok jelentkezni, amennyiben érdekel ez benneteket. Egy pár szó arról, hogy mi fog történni, hogy hogyan építjük föl, mert nagyon lényeges változások vannak ahhoz képest, ahogy a korábbi programokat fölépítettük. Egyrészt parancsolsz? Nem, megrázta magát a kutya mellettem. Úgy építjük föl, hogy hétfőn mindig be fogjuk mutatni az ilyen elméleti előadásokat. Tehát hétfőn megkapjátok az elméleti előadást, amiben benne értetik az is, hogy 1-2 példa van még csak benne, és lesz egy nagyon frankó kis munkafüzetünk, amiben rengeteg sok más példa lesz még ott, tucatjával. A legelső példa nyilván teljes egészében kidolgozva, a későbbi példák meg csak éppen valamilyen szinten egy kis sugót tartalmaznak, és ebből magatoktól tudtok egész héten gyakorolni és rájönni, hogy megtalálni a saját magatok példáját a Slack közösségi fórumunkon, amit zárt körű formában üzemeltetünk a teljes tréning időtartama alatt. Most amikor ezzel megvagyunk, vagyis telik a hét, és mindenki gyakorol, megnézte az elméletet, elköveti a hibákat, kijavítjuk, beszélünk róla, lesz egy hét záró alkalom, ami már rendesen mikrofonnal megy, tehát ilyen előadás, csak ennél interaktívabb, mert beszélgetünk is egymással, és ebbe kizárólag arra helyezzük a példát, hogy az a kérés hozzám, hogy maximum 10 perc elméletet mondhatok, tehát egy 10 perc elmélet lesz csak maximum, és az idő többi részét azzal töltjük, hogy konkrét alkalmazás, konkrét példák, konkrét elkövetett hibák, konkrét tanulságok az elmúlt 7 példáiból, vagy esetleg pár új példából is, hogyha úgy látom szükségét. És lesz benne még ott egy kis személyes kereskedői hatékonyság, mondhatnám azt, hogy mentális rovat. Ez a péntek, és nyilvánvaló egy összefoglaló arra vonatkozóan, hogy mit tanultunk a héten a legeslegvégén. És így fog menni a 8 hét. Nyilván ez nem tud elindulni az első héten, hanem csak a második héttől. Második héttől a 8. héten át dolgozunk ebben a üzemmódban. És hát tényleg azt gondolom, hogy ebben a helyzetben, ami a világban van, egy eléggé sötét és hosszú télnek nézünk elébe. Ugrottak a sielések, meg egyéb dolgaink, amiket telente szoktunk csinálni, úgyhogy ha már így alakult, akkor töltsük valami hasznos dologgal az életünket, és tanuljunk meg egy új szakmát. Ezt kínálom a 2021-es programban, ami gyakorlatilag non-stop 8 héten át folyik. Valentinnak van egy kérdés, amit én is feltettem volna, hogy abban az esetben, ha nem sikerül a második magasabb aljat meglőni, és az ideálisnak gondolt beszállási ponton belépni, elindul a gyorsulás, akkor ott utána még milyen rutinok mellett viszed végbe az újabb belépést, ha erre látsz lehetőséget. Tehát, hogy már lemaradtunk az ideális helyzetről, beindult a vonat, de van-e még esetleg olyan... Igen, tehát amit látjátok, egyrészt amiről ma beszéltünk, az a nagyon kezdeményei a korai helyzetek kitörés előtti stratégia témakörének, és utána elkezdünk arról beszélni majd, hogy a késői helyzetek kitörés utáni stratégia, időség optimalizálása részben. Mondjuk azt, hogy osszuk szét a trendet 2 szakaszra. Van a breakout, a kitörés előtti, és mi a kitörés utáni szituáció. Én azt szoktam mondani a grafikonon, amikor ránéz valaki, hogy azt döntsd el, hogy amit kötni szeretnél, az a pálcika előtt van, vagy a pálcika után van. Mi a pálcika előtt, amikor még nem látszik a kitörés, amikor még nincs a felismerés pillanata, amikor nem egyértelmű a trend, amikor még nem kezdődött el ez a nagyon tömeges beállás egyik oldalról a másikra, akkor lépek be egy breakout előtti helyzetbe. És a post-breakout helyzetek, amikor már látom a pálcikát, az is egy támpontot ad nekem, és tudom magam folytatni, építeni tovább a pozíciót abba az irányba, illetve új pozíciót fölvenni. Sokkal nehezebb egyébként beszállni a korai helyzetekbe, csak ez a kérdés jött hozzám, hogy magyarázzam el,
hogy mi az, hogy bázisépítés, és magyarázzam el, hogy mi az, hogy megnyúlás. És ezt a két fogalmat szerettem volna megmutatni, de ezek a fogalmak leginkább korai helyzetekben relevánsak. Egy teljesen más gondolkodási mód kell a kései helyzetekben, amikor is gyakorlatilag azt fogjuk kihasználni, hogy látjuk a gyorsulást, tudjuk, hogy abból még mindig lesznek ilyen utórengések, mindig lesznek ilyen utókitörések egy lassuló folyamatban, amiből kivehetünk egy-egy szakaszt a trendből. De ezeket másképp fogjuk kötni. Itt nem azt nézzük, hogy hogyan gyorsulnak be a piacok, hanem azt nézzük, hogy kik az, akik túlságosan korán szembefordulnak, mert elkezdik vadászni a csúcsokat, és azoknak a hibáit használjuk ki, azoknak a pénzét szedjük el. Teljesen fordítva, másképp építkezünk olyankor. De vannak ilyenek, csak nyilvánvaló ugyanúgy most egy oroszát kellene beszélnem, hogy ezt még elmondjam. Oké, köszi. És van még egy kérdésem, hát nem lesz indiszkrét, de ugye már egy jó ideje figyeljük az előadásaidat, látjuk, hogy milyen chartokat használsz, egyértelműen a te nevedhez kötődik ez a sávos RSI. És nagyjából egy évvel ezelőtt mi egy más személytől láttunk egy hasonló előadást, ahol ez a rendszer feltűnt. Én felhívtam erre a te figyelmedet, hogy itt szerintem valami nem kerek. Kaptál rengeteg videófelvételt ezzel kapcsolatban, az illetőnek a korábbi előadásait, meg az általad egy korábban oktatott személynek az előadását, ahol hát mondjuk úgy, hogy illetéktelenül elárult bizonyos dolgokat, titkokat ezzel a rendszerrel kapcsolatban. Majd itt folyt egy kis online szócsata köztem és más személyek között. Nem akarom a nevüket mondani, és hogy folytatódott ez a történet, mert én ezt úgy tavasszal elengedtem, és igazából most sem szeretnék már tovább foglalkozni vele, de Tamás kedvéért felteszem ezt a kérdést, hogy nagyjából foglaljuk össze, mert szerintem ez sokakat érdekelne, sok kérdést kaptunk ezzel a dologgal kapcsolatban, főleg azután, hogy te újra tartottál egy előadást ezen a bizonyos helyen. Felfedeztetek valamit, ami tényleges anomália volt, mondjuk így, és ennek a felfedezésnek utána a végére jártatok, amiből kiderült, hogy ténylegesen furcsa módon be tudtuk csoportosítani, hogy 2 tréningből hát egész konkrét szó szerinti átvételek vannak, és hát ezzel nem volt olyan nagyon mit szépíteni. Konkrétan megtörtént a szembesítés, én leültem Gáborékkal, és elmondtam, hogy ez hogy jött létre, mondták, hogy egy illegális felvételt megkaptak az egyik programról. Itt ugye nem az a 2 dolog van, egyrészt nekem a legrosszabb dolog az talán az, hogy ez a felfedezés, vagy ez a módszer, amit mutatok, ez nem az, amit ők csinálnak. Tehát én például nem lehet leolvasni egy darab RSI értékből, hogy mi történik a piacon. Azt kell nézni, hogy egy hullám honnan hová tart. Melyik zónából, melyik zónába. Ebből le lehet vonni a következtetést, hogy valószínűleg milyen hullámmal van dolgunk. A másik, hogy nem lehet egy idősíkon dolgozni. Egy idősíkon dolgozol, teljesen mindegy, mi lesz, középszerű eredményei lesznek. Tehát ezt nem elég egy idősíkon, hanem idősíkok egyeztetésével, összefésülésével kell párosítani. És ugye az, aki csak egy ilyen felületes módon kapja ezt az információt, az eléggé nem fog tudni vele mit kezdeni, és csak csalódik benne. De lényegtelen nem ez a fontos, hanem az, hogy mi történt utána. Tehát elmondták, hogy ők tulajdonképpen elnézést kértek tőlem, és 4 napra rá kivették az összes erre utaló információt, minden tokkal, vonóval az anyagaikból, beleértve azt, ami a tréning anyagaik, ezt igazolták, teljesen pozitív hozzáállással egy teljesen normális párbeszéd zajlott le közöttünk. Ő sok helyzet úgy értékelt, hogy áthallásai voltak a saját maga módszere meg ezen módszerek között. Itt ebbe közrejátszott az is, amiatt ez nem lehetett egy tiszta ügy, hogy ugye Jota és
Gábor együtt dolgoztak, és kiderült róla azért, amikor szembesítettem a konkrét idézetekkel, meg konkrét mondatokkal, konkrét ábrákkal kapcsolatban, hogy azért tűnt úgy, hogy 2 tréning van benne ezekbe a másolt anyagokba, mert valójában csak egy volt, a többi része az abból jött, hogy amiket a megbeszéléseken, vagy pedig a prezentációkba Jota idézett. Tehát ez már onnan is került be. Szóval a lényeg az, hogy ezt a helyzetet tisztázták, és egy teljesen normális emberi beszélgetés volt. Nagy különbség ahhoz képest, amit mondjuk a Tőzsdebiblia csinált, aki pedig kiadta az írásaimat vesszőhibákkal együtt, minden este úgy, ahogy van, tehát egy betűt nem módosítottak, és azt követően, amikor ezt megkérdeztem, hogy ez hogy lehet, akkor az volt a válasz, hogy nekem semmi közöm ahhoz az anyaghoz, úgy hozzávetőleg nem szó szerint mondom. Nyilvánvaló, hogy ebből per lett és több milliós kártérítés a részükről, de ez nem ugyanaz a helyzet, ez az, hogy azonnal reagáltak és megváltoztatták, nekem ez egy pozitív dolog. Ha ez így összefoglalásnak jó, persze, akkor... Jó, köszönöm. Tehát ássuk el, felejtsük el. Igen, azt gondolom, hogy én sem akarom ezt feszegetni. Még 2 szempontot hadd mondjak hozzá, mert van benne tanulság. Az egyik, hogy kereskedők vagyunk, és mint kereskedők nekünk nagyon tudni kell leállni. Tudni kell, hogy hol kell abba hagyni, tudni kell, hogy egy ötletet hol kell elengedni, mert semmivel nem igazolja a piac. Itt nem arról van szó, hogy nem igazolta a piac, itt arról van szó, hogy van-e benne valami, van-e még benne valami, ami nekünk eredményt hozhat, mondjuk így, amivel változik a világ. Másik az, hogy hiszek a felnőtt emberbe, tehát mindenki a saját maga módján megítéli ezt a helyzetet, mindenkinek megvan a maga véleménye, elég információ volt, nekem meg elég beszélgetés volt, úgyhogy nem érdemes több időt fordítani rá. A harmadik meg az, hogy arra vigyázzunk, hogy ne radikalizálódjunk semmilyen elv mentén, semmilyen hit mentén. Sajnos a social media alkalmas arra, hogy nagyon durván beinduljanak folyamatok. Lásd, én úgy tartom, hogy például egy Trumpot, nem Trump a hibás, hanem az a jelenség, ami hozzá vezetett. Tehát az, hogy az emberek elkezdtek kitörni. Miért? Azért, mert social media, az algoritmus tulajdonképpen nem emberi szándék, ez nincs mögötte semmiféle nagyfokú manipuláció, csak egyszerűen úgy működik, hogy fölismeri, hogy mi az a téma, amitre te ugrasz, és ezek után egyre többet ad neked. Tehát mint egy kábítószeren éltet. Úgyhogy, és ez ahhoz vezet, hogy emberek radikalizálódnak. Meglátjátok, hogy ez a radikalizálódás egészen hétköznapi dolgokban is megmutatkozik. Maszkviselés. Az emberek szétszaggatják egymást az interneten, amiatt, hogy pro-maszk vagy maszk ellenes valaki. Én nem tudom, hogy ez miért okoz ekkora háborúkat az emberek között, de ezek nem jó tendenciák. Tehát én nagyon szeretem a békét, a nyugalomba éldegélést, erről szól a kereskedői szakma is egyébként. Jött még egy kérdés, hogy van-e olyan megkötés, hogy a 2-es hullám minimum mennyi retracement legyen, maximum, de hogy minimum is van egy ilyen érték. Tehát, hogy minimum 10%, 25%, mondjuk én sejtem a választ, de inkább mondd el. Tehát nagyon konkrét minimumot nehéz megfogalmazni. Van egy konkrét minimum, és azt mindjárt meg is mutatom. Arra gondolj, hogy az időtartama mennyi. Tehát az időtartamában a negyedik hullámnak, második hullámnak kellene hoznom egy ábrát, megvan osztom még a kép, úgyhogy tudok hozni. Teljesen mindegy, most melyiket hozom föl. Ne azt nézd, hogy ez harmadik hullám, vagy nem érdekel. Most azt nézzük, hogy a helyzet mi volt, gyorsulás volt. Tehát őnála itt teljesen rendben vagyunk, megvan a visszaesés, túlságosan mély, tehát nincs mit foglalkoznunk vele. Itt a másodiknál azért van meg a második visszaesés, vagy második korrekció, mert nem tekinthető csak egy picike pullbacknek, hanem úgy tekinthetünk rá, mint korrekció. Az én definícióm szerint az azt jelenti, hogy a piac nem megy új high-ra 5 gyertyán keresztül. És ugye ez megtörténik, mert itt van az első gyertya, amikor elkezd esni, második, harmadik, negyedik, ötödik, nem ment új high-ra, tehát el lehet kezdeni keresni ezen tartományon belül, mint korrekción belül azt a
szignált, ami a szignálod, vagy az én szignálom, amiben bele fogsz tudni kötni. Tehát az a lényeg, hogy 5 gyertyányit mennie kell visszafelé, nem szabad új highra mennie, hanem tartósan maradjon el attól az előző csúcstól, ne tudjon új maximumra kitörni, és akkor már úgy tekinteted, hogy egy korrekcióval van dolgod. Egyébként pedig nem jellemző, ha például az első magasabb aljat akarod meglőni, akkor nem jellemző az, hogy a piac az első magasabb aljnál mondjuk 50%-nál kisebb retracement-et csinálna. A másodiknál már előfordul, tehát van olyan, hogy az elsőt nem lövöd meg, mert több mint 66%, vagy 66% meglőtted, de nem lett belőle semmi, kiütötték a stopodat. Általában akkor már csak break-evenbe ütik ki, tehát közel nullába. Akkor a második lehet, hogy már csak 35%-os retrace. Ha az építőelemek füzetet megnézed, akkor az építőelemek füzetben lehet látni, hogy a DO-nak a történelmi grafikonján az a nagy 1-2 széria, ami elindult a 29-es válságból, és ugye közben meghalt el ott, tehát ez a szép a felfedezésében, hogy működött szépen tovább. Az, ami elindult ott, végén ott már csak ilyen 35%-os retracement van, és utána kitör belőle. Tehát én azt mondanám, hogy az elsőt nem hinném el, hogyha az 50-et legalább nem közelíti meg. Oké, köszi, szerintem ez teljesen jó válasz. Nem tudom, van-e esetleg még kérdés rá? Bocsánat, válaszolom, mert jött egy kérdés, csak azt látom, hogy értem, ha oldalazik 5 gyertyát, akár 25%-ot kerekítsünk, csak azért mondom, nem kell ezeknek egy nagyon nagy számmisztikát beletenni, 25%-os retracement mellett, akkor ez már lehet a korrekció. Igen, tehát pontosan erről beszélek. De akkor már inkább a második magasabb aljnál. És szeressétek az olyanokat, amik jó ropogósak. Tehát mondjuk mindjárt behozok egy ábrát, amelyik a short ábra. Hol van a short ábrám? Mondjad, ne haragudj, közben félbeszakítottalak. A többieknek akartam mondani, hogy ha van még kérdés, akkor a chat falra nyugodtan írják be, és akkor próbálunk válaszolni ezekre. Ezt az ábrát akarom mutatni, nézzem, hogy milyen ropogós. Tehát az van, hogy megvan a high, első ott a tövében rögtön ott a kis gyertya, amelyik adja a szignált, és utána nem kérdez, nem szed túszokat, nem kezd reszelni, megy. Ezt nagyon szeretjük, de ezt azért lehet csak megtalálni, mert elsőre megvannak a paraméterek, nem pedig a másodikra. Azt tanuljátok meg, még csak egy jó tanács, ez most egy generális jó tanács, ezt nem fogunk tudni kifejteni mélyebben, de mondjuk, ha olyat látsz, hogy ilyen nagyon necces, mondjuk ilyen reszeléses dolog, mondjuk itt van ez volt, mit tudom én, elsőjén, vissza akartam ezt is játszani, de nem maradt már rá idő. Szóval, hogyha őt nézitek, és azt látjátok, hogy egy ilyen iszonyat nagy kölle rángatózásban van, akkor érdemes megnézni a nagyobb idősíkot. Mert lehet, hogy ott a nagyobb idősíkon kevesebb információ, kevesebb zaj van, és jobban meg sikerül érteni a formát. De ok nélkül azért nem menjetek nagyobb idősíkra, mert minél nagyobb idősíkra mentek, annál több kockázatot kell vállalnotok. Arra, hogy mondja tovább, de megpróbálom megkeresni ezt a helyzetet esetleg. Jött még ilyen kérdés, hogy kik lesznek az oktatók az előadáson. Egyik ugye Thomas. Az első héten üzembe helyezzük a Sierra Charts-ot, mindenkinek biztosítunk Sierra Charts-ot, akinek nincsen. Azért, mert nagyon bejött az előző programba az, hogy egyforma platformon dolgoztunk, ugyanazokat a grafikonokat, gyertya szinten ugyanazt láttuk. És sokkal könnyebb volt tájékozódni, megmutatni helyzeteket. Szóval az első héten Thomas mondjuk a nagyobbik szerep, mondjuk azt, hogy ővé a 70%, hiszen ő segít abba, hogy minden működjön a Sierra Charts-on. Másrésztről meg én tulajdonképpen nem is fogok szerepelni, szerintem csak egy nagyon picit, mert én a többiek, amíg a nem technikai rész zajlik, addig az építőelemek kiadványnak a feldolgozásán dolgozom a csoporttal. Na most onnantól kezdve a második, harmadik, negyedik héten az enyém a főszerep, én viszem, és az 5. héten megint Thomasra esik, mert a kockázatvállalás, pozícióméretezés és az ATG Trade Runner témakört, ő a főnök.
és aztán megint a 6., 7. héten, 8. héten megint én viszem a prímet. Tehát most nem tudom, százalékokban vagy kíváncsi, akkor nem tudom, én 80-20 ezeken a heteken. Válaszoltam a kérdésedre? Igen, szerintem igen. Ben kérdezi, hogy az RSI-t hogy lehet használni, hogy az 1-2-1-2 helyzeteket felismerjük. Hát szerintem el kell menni a tanfolyamra, és akkor utána ezzel tehát, hogyha mondjuk ezt az aranycsát úgy gondolom meg van osztva, jól emlékszem itt veletek. Tehát, hogyha nézed az elsőt, itt nem csak az volt a probléma, hogy ez a piac 99%-ot retrészelt ehhez a fölfelé kötött viszonyít, hanem az is gond volt, ami ma nem hangzott el, hogy az RSI visszament a fenntartható berbe. Tehát az a lényeg, hogy amikor azt a kereskedésre indított lót állítjuk, amiről, mondom még egyszer, más is lehet kereskedni, nem erről van szó, hanem azt, amit úgy kereskedünk, mint korai elinduló helyzet a kitörés előtt, annál vigyáznunk kell, hogy az RSI ne menjen ki újra vissza fenntartható berbe, mert azt mutatja, hogy ő korrekció. Tehát, hogyha most röviden kellene válaszolnom az 1-2 szériáknál, mielőtt elkezdesz ráhajtani egy ilyen helyzetre, mint 1-2 széria, azelőtt az RSI-nek meg kell fordulnia 38-40 fölött, vagy ha bear helyzetről van szó, akkor meg kell fordulnia 65-66 előtt. Egyébként nagyon érdekes, hadd mondjak egy dolgot még, csak tényleg nézzétek, hogy láttok ilyeneket a grafikonon, például a Multiplier, egy nagyon jó kis Sierra és TradeRunner fórumunk van, amit állandóan üzemeltetünk, olyanoknak, akik ennek a felhasználó, és egészen jó dolgok kezdenek kisülni most már belőle. Például itt van, ez az eszköz az arra való, hogy elég egy idősíkon váltani nekem, tehát mondjuk átváltom ezt, mire váltsam át, 75 percesre, és szépen ő fogja magát, és átváltja megfelelő szorzót, amit beállítok, annak a megfelelő szorzóját. Tehát ilyen dolgokat lefejlesztenek már kollégák erre, tehát, és át tudom állítani a multiplier-t, hogy 4-szeresre szeretném, akkor őt tovább viszi a 3-szorosra. Tehát elég egy idősíkot átváltanom, és ő gyönyörű szépen viszi tovább, kiszámolja nekem, hogy melyik idősíkra érdemes menni, és arra az idősíkra teszi a grafikonomat. Jó, ha nincs több kérdés, akkor én leállítom a felvételt, és megköszönöm, akkor hogy eljött hozzánk. Nagyon köszönöm, hogy lehetőséget adtatok, tényleg. Nagyon szívesen.